Sziasztok, itt a nyári szezon közepe, úgyhogy egy olyan csatni receptet szeretnék megosztani veletek, ami majdnem minden gyümölccsel működik. Ugye most a befőzés ideje is van, úgyhogy több variációt is mutatok, és hát ugye itt van Nándi fiam is, aki a grillezett húsokhoz csinálja éppen a tüzet. Szóval, ha megnézitek, van itt barack, mangó, ringló, ilyen szilva, paradicsom, igen, mert a paradicsomból is lehet csatnit készíteni. A csatni a húsokhoz egy ilyen érdekes mártás, egy ilyen darabos mártás, ami feldobja a húsokat. Jelen pillanatban grillezek egy kis csirkét, meg egy kis marhát. Na, Nándi, gyere, légy szíves, a tűz már jó? Igen. Jó, akkor gyere. Egyébként is spanyolban lehet kapni ilyen tiszta szeszt, 96%-os, ebben a legegyszerűbb begyújtani a tüzet, mert nézzétek meg, itt rányomol egy kicsit, azt már megy is. És nincsen mellékíz. Na jó, ezt csak mellékesen jegyzem meg. Nándi, tudod mit? Akkor te készíted a ringló szilvát, én meg a paradicsomot, jó? Az a lényeg, hogy először föl kell aprítani, ilyen nagyobb darabokra, hogy ne legyen benne mag, a paradicsomot pedig érdemes leforrázni, hogy ne legyen rajta a héja, és föl kell vágni nagyobb darabokra. Na most, itt vannak ezek a dzsem varázsok, ezeket fogjuk használni. Különböző témában van sárga barackhoz kimondottan, van erdélyi gyümölcsökhöz, van ilyen eperhez és egyéb lekvárokhoz. Ahhoz, hogy dzsemet vagy lekvárt készítsünk, de sok cukor kell. Viszont ha a dzsemvarást használjuk, akkor abban ugye növényi alapú sűrítő anyag van, és ezért kevesebb cukor kell hozzá, és hamarabb megvan. Na, te csinálod a ringlósat, ez az erdélyi gyümölcsös variációt, itt bonts ki, légy szíves, és szórd meg a tartalmával, én meg ezt a dzsemvarást használom a paradicsomra. A lényeg az, hogy bármilyen gyümölcs is legyen az, mangó, szilva, barack, vagy éppen zöldségtár paradicsom, csak hintsük meg körülbelül ilyen szép lazán, egy jó nagy evőkanálnyi mennyiség kell, körülbelül egy olyan 15 dekához. Hát 1 kilóra mondjuk egy ilyen csomagot hozzá kell küldeni, de ez hűtőben ugye lehűtve, a forró húsokhoz hidegen kell tálalni, és úgy sokáig el is áll. Aha, ez így nagyon jó. Elég, ez így teljesen jó. Meg kell várni, míg beszívja, és utána kerülhet aztán majd a turmixba. Ugyanis ezt püdésítenünk kell, amíg itt állnak az alapanyagok, mivel lehet még ízesíteni. Van természetesen egy kis csilipehely, amivel egy ilyen kis csípős, savanykásan édes íz lehet varázsolni még a gyümölcsökre, de még a zöldségekre is, úgyhogy ezzel is meghintem. Ettől lesz egy kicsit fűszeres. A másik nagyon menő nyári dippem, az pedig a füstölt bors. Ilyen kencének lehet adni egy nagyon kellemes füstölt ízt. Úgyhogy a lényeg az, hogy először is szabadítsuk fel az ígyeket, hogy mozsárban össze kell törni, vagy a kés fokával, vagy éppen egy kloffolóval, de jól össze kell zúznunk. Látó fófa, most már elég jól áll. Papa, megjött a narancs! Nagyon jó. Ez aztán igen. Nagyon jó. Tudod, mi hiányzik az asztalról? Mi? Egy kis örös Fahéj? Az valóban hiányzik. Jó, akkor addig hozok mindjárt. Jó? Ameddig nincs itt apa, addig én a húst rárakom a tűzre. Persze addig ne nyúl már semmihez. Most meglepem a fát. A csirkéket már is meg lehet fordítani. Kicsit túl nagy a füst. Elkészült a hús. Na, itt is vagyok. Nándi! Hát már meg is ütötted a húst. Hát büszke vagyok rád, ez igen. Nagyon jó. És most mit fogsz vele csinálni? Megeszem? Igen, és előtte? Mit kell hússal csinálni? Pihentetni kell. Ez az, nagyon jó. És tudja. Hú, tényleg gyönyörűen megsütötted. Na, hát igen, az ilyen húsokhoz kell ez a csatni. Jó, akkor foglaljuk össze. Hús készen van. A csatnihoz a zöldség és a gyümölcs előkészítve. Akkor én most bemegyek, összeturmixolom a barackot és a paradicsomot is, majd fölfőzöm egy jó 10 percig. És akkor majd meglátjátok, hogy milyen lesz. Addig kérlek, vágj föl egy picit a mangóból szeleteket, meg vagy a narancsból, jó? És akkor a fahéjnak is eljön a szerepe, mert össze kéne keverni egy mokkáskanálnyi fahéjat ezzel a törött borssal, mert azzal fogjuk még ízesíteni, jó? Én meg addig ezt összefőzöm
ugyanis csak benn van láng, illetve gáz. Na, itt is vagyok. De szépen felvágtad a gyümölcsöket. Nagyon jó. Na, itt van a két kis szósz. Megmutatom akkor. Tehát ez a paradicsomos. Tehát a paradicsomot főztük föl ugye a dzsemvarázssal. Egy kis bazsalikomlevelet tettem még bele, illetve le volt forrázva a paradicsom. Ha még jót akartok, akkor főztök bele egy kis hagymát is, fehér hagymát, mert az is nagyon jó ízt ad neki. És akkor most jön ez a keverék, amit Nándi fiam kevert. Mit is tettél vele? Egy kis pehelyet, egy kis borsot. Egy kis csili pehelyhet? Igen. Nagyon jó. Na akkor keverd el ezt is, légy szíves. És utána tedd át ebbe a tálkába, jó? Jó. Mert hogyha kihűtjük, akkor a zselésítő szertől, ugye, ami egyébként agar-agar, úgyhogy növényi eredetű, az egy ilyen nagyon jó kis csatnit fog majd belőle készíteni nekünk. Illetve hát nektek is. És akkor itt van a másik, ugye amikor a ringlót használtam, ezt a ringló szilvát, ehhez is csak annyit tettem, hogy egy kilóhoz ugye egy ilyen tasakot használtam fel, ez csak mondjuk a negyede volt, de a lényeg, hogy az ízesítést itt is ezzel fogom folytatni, ezzel a Nándi által bekevert füstölt borssal és fahéjjal. A lényeg a csatninak, hogy egy kicsit édeskésen, savanykásan, pikáns, de hogyha ezt a paradicsomot egyébként még egy kis cukrot is raktok bele, én tettem bele, akkor, na, melyik jobb, a ketchup vagy ez? Az. Jó, kicsit sokat gondolkodtál már, kicsit megijedtem esetleg a ketchupot mondod, de ugye, hogy milyen jó? Mit egy ketchup, igen. ugye? Sült krumplihoz, sült húsokhoz, ezt minden gyerek imádni fogja nyáron, ezt feltétlenül elkészíteni otthon. Ja, nagyon, ugye? Jó. Akkor most jön ez. Ezt is elkeverjem? Igen, és ezt is kóstold meg, kíváncsi vagyok, hogy mit szólsz hozzá, most még meleg, de gyerek sose hazudik. Az is finom. Ez ilyen savanykásabb, ugye? Igen, meg amit beleraktam, chili szósz, az is. Jobban éreződik. Igen. Aha, nagyon jó. Hát Ezt akkor... is átöntsem? Igen, ezt is tedd át, és akkor tálalhatunk is. Felvágom a húsokat, hozok egy deszkát, úgy várj, jövök ide, és akkor hát itt van a marha, meg a csirke. Oh. Te melyiket szeretnéd enni, marhát vagy a csirkét? Mind a kettőt. Gondoltam. És akkor mellé, mondjuk ha paradicsommal, akkor már jöhet is. Nagyon finom bele. Ebbe csak bele kell mártani, kenyér se kell hozzá, és már így lehet fogyasztani. Tessék, végig rakom. Ez a köret. 10 perc alatt megvan, mindenhez jó, extra. Sőt, akkor most a mangóból is egy kicsit rakok rá. Paradicsomos mangó, összeillik-e? Igen, mert ott a fahéj, amit használtunk. Ó, brutális. Brutális. Jó, hát ez az egyik. Akkor így már a csirke, már tálalva, és akkor jön rá ez az. Borítsa be. Jó. Na, hát akkor most már csak a teszt marad hátra. Nándi, melyiket választod? Marhát vagy a csirkét? Mind a kettőben Jó, kóstolok. akkor kóstold össze mind a kettőt. Úgyhogy feltétlenül próbáljátok ki, ezzel a szósszal biztos sikert alattok majd. Na. Azért van. Na jó. Bomba. Ez bomba. Neked? Nekem is. Akkor most eleszünk. Sziasztok!